legyen a Gyerünk, gól. gyerünk, megy egymásnak, passzoljatok! Ez az, vissza! Gergő, gyere előre, egymástól vegyétek el! Gergő, gyere! Labdára! Gyere, ez az! Ott a Peti bent, rúgd a Petinek! Ez az, Bálint, nagyon jó! Gyertek még egy kicsit! Gyerünk! Gól! Nagyon Szép gól! Gyertek, menjetek zöldek, Gergő, támadj! Gergő, kapuhoz! Nagyon jó! Gyertek! Gyerünk, futás! Nincs lazsa! Hoppa. Óvatosan! Gergő, szereld le! Gyere a kapuhoz! Gergő, nem mögötte legyél! Bocsánat. Semmi gond. Muszáj. Hát ez az én fiam simán föllöki a játékos ennyi. Ő biztos. Megy a labdára. Gergő, a labdára menjél, a labdára. Gergő, menj vissza, mert bajban van a Bálint. Menj vissza. Ez az, gyere Peti, rúgd a Gergőnek. Nagyon jó, Gergő, gyere. Gyere vissza Petinek. Cselés Petinek. Hopp, semmi baj.